Üdvözlöm Önöket, ez itt az Egyenlítő, a kérdések és a válaszok összeérnek. Mai adásunkban egy rendkívül aggasztó jelenségről, a világszerte előforduló tömeges mély pusztulásról fogunk beszélgetni. Megvizsgáljuk az okokat, számba vesszük a lehetséges megoldásokat, és azt sem már tudnunk, hogy a beporzó rovarok nélkül mi emberek is bizonyossággal eltűnünk a Föld nevű bolygóról. Szóval ezért is nagyon fontos ez a téma. Köszöntöm a stúdióban dr. Mészáros Lászlót, az Országos Magyar Méhészeti Egyesület elnökét. Üdvözlöm! Köszöntöm a nézőket! És Simon Gergelyt, a Greenpeace vegyi anyag szakértőjét. Üdvözlöm! Azt beszéltük az adás előtt, hogy tegeződni fogunk, ezért kérlek benneteket, hogy akkor ehhez tartsuk magunkat. Az, amit mondtam, és ugye Einsteinnek is, vagy hát Einsteinnek tulajdonítanak igazából egy mondást, hogyha a méhek eltűnnek, 4 évre rá követi őket az emberiség. Ez tényleg helytelő, hogy tényleg ennyire függünk a méhektől? Természetesen. A mi állomány, mint beporzórovar, számtalan helyen megtalálható. Gyümölcsösökben, szántóföldi kultúrákon. Tehát, hogyha eltűnne ez a jelenség, valóban olyan dolgokat generálna, aminek nagyon komoly következményei lennének. De ennyire komoly. Annyira komoly, hogy minden harmadik falat, amit magunkhoz veszünk, lényegében a méhek közreműködésével jön létre. Tehát, ha ebből a szegmensből kiesnének a méhek valamilyen szempontból, vagy a beporzórovarok együttese, azt gondolom jelentős problémát generálna. Nagy általános példákat kérhetek, hogy mikről beszéltünk most, hogy minden harmadik falat? Hát csak egy párat soroljak, hétköznapi szinten nyilván nézők ebben tájékozottak, gyümölcsösök. Tehát tavasszal, amikor nyit a természet, egyértelműen látjuk, zsonganak a gyümölcsösök, de ugyanúgy említhetnénk, ami most számunkra is, tehát méhészeknek, a méhészeti társadalomnak egy nagyon jelentős legelő területe, a repcetáblák, ahonnan most azt láttuk, hogy nagyon kevés méhészet van jelen a repcetáblákon. Folytathatnám a napraforgóval. Több 100 milliárd forint az a terméshozam, amit a méheknek a beporzó tevékenységével nyilván a gazdák, tehát a vetőmag termesztő gazdák tudhatnak magukénak, tehát ilyen szempontból a terméshozamban is, illetve még egy gazdasági hasznát húzva a méz tekintetében a méhészeknek is hasznos, tehát nagyon komplexen össze van rakva ez a világ. Ha elemek kiesnek ebből, jól tudjuk, van már rá számos példa, akkor komoly probléma van. De akkor a legfontosabb, hogy nem csak az lesz, hogy nem tudunk majd melanzsot inni, ugye, teljes kávét mézzel, hanem hogy ennél ugye radikálisabb és sokkal nagyobb problémák. Igen, a Greenpeace is több számítást átnézett, amikor a méheket védő kampányokba kezdtünk. Ugye az Európai Unió is most több javaslattal állt elő, hogy miképpen lehetne menteni a méheket, miként lehetne olyan intézkedéseket hozni, amelyel a beporzókat védjük. És ennek kapcsán például egy olyan számítás látott napvilágot, hogy csak az Európai Unióban 265 milliárd euró évente az a gazdasági haszon, amit a méheknek köszönhetünk. De nyilván ez egy olyan dolog, hogy ha eltűnne egy csomó gyümölcs, zöldség, más termény az életünkből, az nehezen lenne pótolható, és hát nem szeretnénk olyan szintre jutni, mint a Kína egyes túlvegyszerezett, régióiban tapasztalható, ahol gyakorlatilag a kisiskolásokat küldik ki a gyümölcsösökbe, hogy ők porozzák meg a fákat. Ez a legrosszabb példa, Kínában már emberi erővel kell beporozni, ugye? Ők hogy jutottak el idáig? Vagy igazság szerint náluk ez okozott például élelmiszerválságot, vagy iszonyatosan nagy gazdasági kiesés az, hogy ki kell küldeni kisiskolásokat, vagy ezt hogyan képzeljük el? Azért bonyolult ebbe az a kérdés, mert Kínában még hatalmasabb monokultúrák vannak, tehát ugye a méhek azért is gyengülnek el sok helyen, mert hogy nagyon egyfajta dolgok termelnek egy nagy területen, és akkor ha évnek csak egy kis szakászba van mit enni a méheknek, de Kínában egyrészt teljesen kontrollatlan és durva vegyszerhasználat, ugye a DDT-től kezdve minden más nálunk már rég betiltott anyagot is használtak az elmúlt időszakig, illetve ott olyan hatalmas területeken folyik vegyszeres mezőgazdaság, hogy esélye nincsen a beporzóknak a túlélésre. De akkor világjelenségről beszélünk, vagy ez speciálisan akkor leginkább Amerika, Kína és a nagy gazdasági hatalmak, vagy mi Magyarországon is már érezhetjük akár? Gergely említette a monokultúrát. Monokultúra azért veszélyes. Tehát a méhek nem csak nektárt gyűjtenek, hanem a fejlődésükhöz, a populáció fenntartásához, és nyilvánvaló a nálunk megszokott évszakoknak megfelelő ciklikus életüket élik. Tehát ebben jelentős szerepe van az állomány kifejlődésének, a fiasításnak gyakorlatilag a neveléséhez szükséges a virágpor. Ha monokultúrán tartjuk a méheket,
ne tűnjön buta a hasonlatnak. Pirítós kenyeret fogyasztunk minden reggel, de csak vízzel. Nyilván hosszú távon az immunrendszerünk és hát a fizikai kondíciónk is ennek megfelelően csökkenne. Nagyobb támadási felület lenne külső behatásokra, legyen ez vírusos, bakteriális, vagy egyszerűen csak egy fizikai tartás probléma. Méheknél ugyanez a helyzet. Magyarország szerencsés helyzetben van mindaddig, amíg számtalan növényről, tehát vadon élő növényekről, aztán szántóföldi és nyilván erdőgazdasági területekre tartozó növényekről is be tudja a mélyállomány gyűjteni a virágport. Francia... Igen, itt ugye, bocsánat, igen. Ugye azt mondtad, hogy Magyarország szerencsés helyzetben van. Ugye arról beszéltünk, hogy Kínában már kézzel porozzák be, az, csak hogy azért érzékeltessük, hogy az hogy néz ki. Hogy fogok egy ecsetet, vagy hogy, hogyan tudom elképzelni, és ugye utána meg szeretném, hogyha még arról beszélnénk, hogy azok az európai országok, ahol nem ennyire radikálisan, mint mondjuk Kínában, de azért már probléma ugye van. Kínában, nem, Kínában nincsenek pontos adataink a mélypusztulásról, ez egy olyan ország, hogy sokszor ilyen környéveti adatokat nehezebb kapni. A képen azt látjuk, hogy kis ecsetekkel porozzák be, onnan viszont elég jó adatok vannak az Egyesült Államok, onnan nagyon sok cikk jelent meg. Kis ecsetet porozzák be, de mi, hogy van náluk egy dunsztos üveg, mártogat, hogy képzeljem el a kézi beporzást, amit egyébként a méhek csinálnak meg? Hát nyilván a virágport, tehát a hím ivarú virágport rájuttatják a női ivarúra, és ebben a tekintetben jön létre a megporzás. A méhek nektárért megy többségében, de nyilván ez a szőrös kis jószág a munka közben is, de virágporgyűjtés közben is, hiszen említettem, hogy szükséges a saját életükhöz és a fejlődésükhöz, tehát ő direkt módon működik ezen a rendszeren. Kínában azért nyilvánvalóan nem teljes Kínát értjük ez alatt, de láttunk, és hát magam is ismerek olyan felvételt, ahol ezt mutatják be, hogy fizikailag emberek hogy végzik ezt. És egyesével, ugye? És egyesével, na de hát ez bődületes dolog, tehát nyilván Magyarország vagy Európa nem fog eddig eljutni. Ugye arról beszéltünk, hogy ez világjelenség, és elkezdted mondani Franciaország. Igen, de én először az Egyesült Államokat mondtam, ahonnan egyre több cikk lát napvilágot, hogy gyakorlatilag a termést veszélyezteti már a mélypusztulás mértéke. Ott azt írják, hogy a házi méheknek gyakorlatilag több mint a fele már eltűnt, és más beporzók száma is drasztikusan lecsökkent, és ott már konkrétan élelmiszerár emelkedést tudnak ehhez kapcsolni. Európában, ahol nagyon nagy mértékű volt a mélypusztulás, az egyrészt Franciaország volt, ott is ilyen harmada fele a méheknek elpusztult, illetve még Írországból és más nyugat-európai országból kaptunk ilyen híreket, hogy láttak ilyen hírek napvilágot, hogy tömegesen pusztulnak a méhek. Számokat tudunk mondani, nem nyilván ez voltak többször nehéz. 50% körül. Igen, csak hogy volt mondjuk az Egyesült Államokban hasamra csapok 10 milliárd beporzó méh, és most szóval, hogy ilyen számot tudsz mondani, hogy miből esett vissza 50%-ra? Nyilván ez nagyon nehéz, mert ki tudja, csak hogy egy sac van erre. Megvannak adatok. Én úgy emlékszem, hogy Franciaországban talán 4-5 millió még, vagy több még család volt. Vagy. Tehát ilyen milliós nagyságrendű még család volt, aminek a fele eltűnt. De ugye ez azért kicsit egyébként bonyolultabb a kérdés, mert amikor még családokról beszélünk, akkor nem tudjuk, hogy abban a még családban hány még lakik, tehát hogy hány még él abban a még családban. Ugye azt mondják, hogy egy egészséges még családban 50-60-70 ezer még is él, és mostanában gyakran tapasztalják azt méhészek, tudósok, hogy jó, hogyha 20 ezer méh van egy méh családban. Tehát nyilván az a méh család az már sokkal kisebb, hogy mondjam, gazdasági haszonnal bír, mind a beporzásra nézve, mind a méztermelés szempontjából. Tehát sokszor azt látjuk, hogy lehet, hogy a méh családok száma nem is csökken olyan drasztikus mértékben, de a méhek száma az viszont sokkal radikálisabb mértékben csökken. Az Egyesült Államokban ez már áremelkedés hozott az élelmiszer árakban. Európában van ilyen példa, hogy említetted Németországot, hogy ott is vannak már olyan hírek, hogy esetlegesen ott is áremelkedés lesz abból? Vagy ilyen hírek még Európában nincsenek? Európában. Mindenféleképp tényező az ár. Tehát Magyarországon 20 ezer ember foglalkozik méhészettel. Nyilvánvaló, hogy a bevételeit többségében a méztermelésből kapja ez a méhésztársadalom. A szakágazaton belül olyan 15 ezer és 30 ezer tonna között tud termelni Magyarország. Átlagos, tehát több évi átlagra visszatekintve olyan 22-24 ezer tonnát meg tud termelni a magyar méhész csapat. Amennyiben
sok-sok tényezőből kifolyólag kevesebb méz lesz, nyilvánvaló, hogy ez valahol az árban kell, hogy jelentkezzen. Tehát amikor a méhészeknek vándorolni kell különböző kultúráról, különböző erdőterületekre, például említhetném az akácot, most már lobog a déli akácon a méztermelés, és ott vannak a méhekkel a méhésztársaim, utána nyargalnak az északi akászlegelőkre, ami számunkra rendkívül nagyon fontos, de ha az egészet, és aztán majd jön a selyemfű, aztán majd jön a napraforgó, tehát az összbevétel nyilván üzemanyagárak, sok-sok költség, munkásoknak a közbejötte, tehát azért ez egy komoly, komoly vállalkozás. Sőt, bizonyos esetekben a professzionális méhészek esetében azt gondolom, hogy ez egy jelentős mértékű vállalkozás, tehát ha ott nincsenek meg a bevételek, ezt valahol kompenzálni kell. Ha kevesebb méz lesz, sajnos ma egyértelmű, drágább lesz a méz, és minden olyan termék, amiben mézet használnak. És arról van számításunk, hogy Magyarországon akkor, hogy akkor maradjunk itthon, hogy ilyen százalékban mekkora csökkenés? Van ilyen felmérés itthonról? Méhek számára? Igen. Igen, a Országos Magyar Méhészet Egyesület pont idén tavasszal tett egy olyan intézkedést, hogy legyen egy részfelmérés a magyarországi összméhállományra vonatkozóan. Magyarországon a 2012-es őszi kötelező méhegészségügyi vizsgálatot követően 1.100.000 méh családot regisztráltunk. Ez hatósági adatokkal is egyező, tehát publikus. Onnantól kezdve tapasztaltuk azt a tavalyi aszály miatt. Nem volt virágpor, tehát amiről beszéltünk már, nem volt virágpor, a telelőbe induló állományok, nyilván a téli készlet és a koratavaszi fiasításhoz szükséges virágpor mennyiséget nem tudták bekészletezni. Tavasszal pedig nem a tavaszt éltük meg, hanem egy elhúzódó telet, amikor szintén a hártyásszárnyú méhek nem tudtak kirepülni, nem tudtak friss virágporral felkészletezni, illetve hát nem állt rendelkezésre arra az intenzív fejlődésre, ami párhuzamba lett volna egyébként a virágzatoknak a fejlődésével, tehát ilyen szakmai problémáink is vannak. Fölmérettük az egész országnak egyes megyéit a megyei szaktanácsadói hálózaton keresztül, 20-30% közé tehető most a veszteség. Még egy gond, ugye, mivel ez egy nagyon most komplex, ugye csak a méhekről beszélünk, a 20-30%-nál. Ugyanakkor a meglévő méhállomány is. Sajnos termelőképesség, mint ahogy a Gergely említette, a termelőképességhez azért egy 6 kiló méhnek lenni kell a kaptárba. Ez 60.000 egyed. Na most, ha ez nincs meg, tehát különböző problémák egyöntetűen befolyásolják a méheknek az intenzív fejlődési ciklusait, és nem tudjuk, tehát a méhészek nem tudják termelőképessé kialakítani az állományaikat, ebben az esetben már ez egy tényező arra vonatkozóan, hogy mennyi méz lesz. Aztán arról nem is beszélek, hogy most minden olyan gyorsan felgyorsult a természetben, ráadásul a méhek, ugye a dolgozó méhek 21 napos ciklusos generációs fejlődése, az meg egy szigorú matematika, tehát nem éri utal a méhészeti társadalom ezt a nagyon gyors, intenzív, természetben már most tapasztalható virágzást. És hogy kicsit globálisabban nézzük a beporzó rovarokat, akkor itthon? Hát itthon mi nagyon szomorú képet kaptunk, beszélgettünk, megkerestünk több tudós szakembert, ilyen természetvédelemmel foglalkozó szakértőt, és sajnos azt tapasztaljuk, hogy az összes többi beporzó esetén is radikális sajnos károk, csökkenések vannak. Elég, hogyha a pillangókról beszélünk például, mindenki maga tapasztalhatja, hogyha kimegy egy rétre, alig lát pillangót. Évekkel ezelőtt a káposztalepkétől kezdve más lepkéig tömegével láthattuk a különböző pillangókat, és ezek a száma radikálisan visszaesett az elmúlt években. Illetve több nemzetközi kutatás is rámutat arra, hogy például a poszméhek, amik ugye természetes beporzók, azoknak a száma is nagyon csúnyán visszaesett. Több poszméha faj egyébként el is tűnt Magyarországról az elmúlt években, amelyért valószínűleg ugyanazok a tényezők felelnek, mint a Nyugat-Európában és Amerikában tapasztalható tömeges méhpusztulásért. És a dongókkal mi a helyzet? Az a fekete méh, amit ami a poszméh, ugye? Az a dongó, amit mi egyszerűen... Jó, csak hogy képben legyünk, mert a legtöbb... Több fajta van, én nem vagyok, bocsánat, rovartani szakértő, úgyhogy nem akarok... Jó, szóval... Dongó más, mint a poszméh, de nyilván hát ő is beletartozik ebbe a körbe. Viszont hát Gergely említi azt, hogy tehát nyilván a rovarok kategóriájában beporzó és nektáron élő, nektárgyűjtő rovarok tekintetében
komoly szakirodalom áll rendelkezésre. Mi a méhészeti szektorból nézzük ezt a problémát. Vizsgáltatunk 2007 óta nagyon komoly mérgezési és egyéb témakörökben dolgozunk. Aztán pont az idei esztendőben is már dolgoznak a munkatársak azon, hogy növényminták, talajminták. Tehát mi azért őrizzük a méheinket. Figyelünk minden külső jelenségre. A Greenpeace, ismerem a munkáját Gergelynek is, Tömri Balázs úrnak is, tehát az ő képviseleti joguk ilyen értelemben azt gondolom egy tágabb, átfogóbb jellegű, mi a szakmai oldalról adatokra hivatkozva következetesen, jogszerűen, tényszerűen, én úgy gondolom. Tehát, és hát sok tekintetben vannak olyan területek, amelyek azt gondolom, hogy nagyon is komolyan egybecsengenek a Greenpeace által megfogalmazottakkal. Még a beporzó rovarokhoz egy nagyon kicsit visszakanyarodnék. Méhekről tudjuk 20-30%, ami eltűnt, ugye most, hogyha itthon vagyunk Magyarországon körülbelül, ugye ez az adat hangzott el. Igen. És hogyha globálisan az egész beporzó rovar társadalmat nézem, van erre bármilyen számítás? Gyakorlatilag semmilyen átfogó vizsgálat nincs. Nagyon sokat embert megkerestünk, erről minket is megkerestek, hogy adjunk ilyen adatokat. Alig van. Tehát hogy inkább arról van szó, hogy szakemberek azt tapasztalják, hogy hirtelen nagyon radikálisan megfogyatkoztak ezek a fajok. Amikor 20-30 éve még tömegével lehetett látni olyan fajokat, azoknak egyszerűen szinte nyoma sincsen. Azt, hogy ez mi okozza, de nagyon sok nagyon sok válasz van. Pontszerűen menjünk végig az okokon, de úgyhogy most csak így mondjuk, hogy csak pontszerűen ne menjünk bele a mélyébe, és akkor utána pedig egyesével taglaljuk, hogy pontszerűen milyen okok miatt. Hát a Greenpeace megrendetett most egy nagy tanulmányt, a Bees in Decline, tehát hogy miért csökkennek a méhek címmel, és mi olyan területeket azonosítottunk, mint hogy a klímaváltozás, tehát az extrém időjárás. Csak pontszerűen nem lesz, és akkor utána megbeszéljük majd tényszerűen, hogy mit értsünk alatt. A klímaváltozással és ipari mezőgazdasággal is összefüggő élelmiszer stressz, egy másik nagy terület, maga az ipari mezőgazdaság általában egy nagyon nagy probléma, illetve mi a teljesen evidens parazitákon, méheket támadó kártevőkön, betegségeken kívül, még a mezőgazdaságban használt növényvédőszereket is a méhegészségügyi problémák közé soroljuk. László, ki tudja egészíteni, vagy akkor most megvan, hogy valóban ezekről a pontokról van szó? Megvan, én azt gondolom, hogy teljesen átfogóan megfogalmazta ezt Gergely. Akkor kezdjük a parazitákkal. Paraziták. Hát a magyarországi nagy klasszikus és nagy örömteli méhészetet, ez gyakorlatilag az atka megjelenése, mint olyan, szerintem kellőképpen befolyásolta az atka védelmet. Ez egy varroa atka, ami a méhnek a testén él, aztán Rusvai professzor úr, tól már hallottunk számtalan olyan előadást, ami a varroatka jelenléte és egyben különböző vírusbetegségeknek a fellépését generálja. Tehát nyilván ez egy olyan élősködő, ami magának a méhnek a testnedveit fogyasztja, aztán így bejuttat a méhnek a szervezetébe olyan anyagokat, ami egyébként az ő biológiai védelmének megfelelően nem juthatna be. No, tehát ez egy biztos, hogy egy nagyon komoly tényező, azért is komoly tényező, mert hát azért Magyarország vándorméhészeti rendszer is, tehát a méhészeinknek körülbelül 30%-a vándorlással is foglalkozik, tehát itt a méhészek nyilván nincs olyan egy időben egyöntetű kezelés, hát nyilván ezt bizonyos régiókban, bizonyos kisebb szegmensekben meg lehet valósítani, és hát ez nyilván nagyon jótékony hatású lehet a gyérítésben, de ugyanakkor, ha egy állomány egy picivel is fertőzöttebb, és megjelennek a vándorhelyeken, mondjuk északi akácon ezek az állományok, ahol egy-egy röpközetbe azért több ezer méh család van együtt, számtalan, tehát óriási munka folyik ilyen helyeken, tehát ott ezek a méhek azért leosztják egymásnak a történetet. Igen. Az atka, csak annyit tennék hozzá, hogy ez a eredetileg egy ázsiai atka. És ez nem is honosítva. Ázsiai méheket támad, és az ázsiai méhek igazából képesek is arra, hogy leszedjék magukról ezeket az atkákat, viszont a mi magyar-európai méheink erre nem képesek, és ezek az atkák relatívan nagyok, úgy kell elképzelni, mint hogyha az emberen egy ilyen 5 kilós
vérszívó ülne így a hátára bemélyesztve mondjuk a fogait, és nem tudná, hogy leszedni magáról az embert. Tehát nagyon-nagyon súlyos probléma. És való igaz, hogy mivel Magyarországon a legnagyobb a mélysülőség Európában, ezért tényleg nagyon könnyen átfertőzik egymást. És a atkák elleni védekezés azért nem egy olyan könnyű feladat, és erre több program is fut jelenleg, aminek nagyon örülünk, mert klasszikus módon sokszor olyan vegyanyagokat használnak, olyan atkaírtószereket a méhészek, amelyek azért egészségügyi szempontból megkérdőjelezhetőek, és azért nagyon örülünk, hogy van most több olyan program fut, ami próbálja minél természetesebb anyagokkal megoldani az atkák elleni védelmet, mert hozzá kell tenni, hogy ezek a szerek ezek jellemzően a mézbe nem jutnak bele, tehát hogy ezek igazából a méhészeknek jelentenek problémát meg a környezetnek. Így van, ezt azért én szeretném aláhúzni, tehát amit mondok. Tehát a Magyar Méhészeti Nemzeti Program keretében a méhészek gyógyszer és cukortámogatást kapnak. Ezt a Vidékfejlesztési Minisztérium egy rendeletben szabályozza Brüsszelből, és hát nyilván magyar költségvetési fedezetből áll össze ez a támogatás, illetve hát a méhésznek is nyilvánvalóan zsebbe kell nyúlnia. Tehát korrekt, és most pontosan nem olyan régen az Országos Magyar Méhészeti Egyesület intézőbizottsága kiváló döntést hozott abban a tárgyban, hogy mi az, ami hatásos szer a varroatka ellen, és mi az, ami általunk úgy vélt, hogy kevésbé hatásos, tehát a pályázó döntse el, hogy egy hatásos, korrekt, és alkalmazható szerrel, de én azt gondolom, hogy ennek a hatására... És ami nem korrekt, nem annyira alkalmazható, az árt a méheknek? Azt lehet így kijelenteni? Nézze, biztonsággal, tehát ezek a szerek rendeletben felsorolt szerek, tehát ezek ma alkalmazhatóak. Arról is szeretném megnyugtatni a nézőket, hogy ezek mézbe nem kerülhetnek. Tehát rakodókaptárak esetében, mi vezetők egyébként mindannyian méhészek is vagyunk, tehát gyakorló méhészek. Én nem sokkal, tehát maximum egy olyan 100 családig szoktam az állományomat fejleszteni, de hát vannak a vezetőink között jelentős méhészettel rendelkezők. Tehát az ő esetükben is elmondhatom azt, hogy, és a magam esetében is, tehát maradjunk ennél, például a rakodókaptáraknál, amikor mi már kezelünk, akkor a rakodókaptárnak a méztéri fiókjai raktárban vannak. Ennek majd megint lesz egy hűtő-fűtő konténeres rendszere is, mert a viaszmony, mint olyan, az viszont nekünk nem barátunk. Viszont a szerek alkalmazhatók. Tehát ugyanúgy, mint a permetszereknél, vagy bármilyen más toxikus anyagnak a használatánál, itt ebben az egyébként számtalan olyan biológiai védekezési módszer is van. Nem vagyok ebben a biológiai rendszerben szakember, ezt azért leszögezném. Azt viszont alá tudom támasztani, hogy mondjuk 8 éves méhészeti gyakorlattal is, hogy a jelenleg forgalomban lévő szerek, ezek alkalmazhatók, a mélyállományok megtarthatók, tehát azért a magyar méhésztársadalom kiváló szakemberekből áll, és nagyon kitartó emberekből áll. Kézben tudják tartani a mélyállományt, de mint problémát nyilván kezelni kell az atka kérdést. Elhangzottakra? Nagy lesz természetesen igaza van elnök úrnak. Egyébként más, azért nem csak az atka jelent problémát a kórokozókon belül, hanem beszélhetünk a különböző gombás megbetegedésekről, amelyek elég komoly károkat okoznak a méhekbe, illetve több vírusos megbetegedés is igen komoly problémákat, károkat okoz. És sajnos egyre több kutatás irányítja rá a figyelmet, hogy bizonyos peszticidek, rovarírtószerek, azok olyan módon gyengítik a méhek immunrendszerét, hogy pont sokkal könnyebben kapnak el mindenféle betegségeket, kevésbé tudnak védekezni a kártevők ellen. Tehát sokszor az a méhpusztulás, ami mondjuk egy gombafertőzésnek tűnik, a mögött is igazából a rovarírtószerek, vegyszerek állnak. Jó, innen fogjuk folytatni a második szegmensben. Most egy nagyon rövid szünetre megyünk, de utána tovább keressük a méhpusztulások okait. Folytatjuk adásunkat, ma a méhpusztulások okairól beszélgetünk. Ugye az előbb ott hagytuk abba, hogy az atkákról beszélgettünk, és különböző élősködőkről, amik megtámadják, és megtámadhatják, és meg is támadják a méheket. És a következő pont, amit ugye Gergely felosztál, az a nagyüzemi monokulturális mezőgazdaság.
az milyen problémákat ad a méhek nyakába? Hát ugye az egész nagyipari mezőgazdaság az összes beporzó, tehát minden élőlényre igazából, hogy mondjam, nagyon káros hatással van, hiszen a természetes területek helyett gyakorlatilag óriási területen egyfajta növényt termesztenek, ez a talajt is tönkreteszi hosszú távon, gyakorlatilag nagyon sok élőlény, ami élne van a területen, az nem tud tovább élni egy-két az alatt a speciális növényre jellemző kártevőn kívül. Gondoljunk bele, mondjuk kukoricát az Egyesült Államokban is, meg Magyarországon is hatalmas területen éveken át termelnek. Gondoljunk bele, hogy a beporzók szerint, mondjuk a kukoricának nincs is nektárja, de a pollenjét még megeszik a méhek, de hát éveken keresztül azon a hatalmas területen az évnek egy viszonylag rövid szakaszába tudnának csak pollent gyűjteni, tehát nyilván ebben a területen nem tudnának megélni a méhek és más beporzók se. Illetve, hogy egyre nagyobb területeken csak párfajta növényt termelünk, akkor nagyon csökken a beporzók számára az élelemnek a váltogatossága, illetve az évnek egy nagy részében meg nincsen semmilyen élelmiszer, amihez hozzáférhetne, és emiatt a beporzókat fogyasztó madarak, más savarok mind-mind elpusztulnak, tehát nagyon-nagyon csökken a biológiai sokféleség, a biodiverzitás, és emellett a nagyipari mezőgazdaság rengeteg vegyszert használ, köztük rovarölőszereket is, és a legtöbb rovarölőszer nem válogat, elpusztítja a hasznos és a káros rovarokat egyaránt. Igen, erről már ugye jóval bővebben fogunk. Igen, és a káros rovar is ugye nyilván csak a termelés szempontjából káros, nyilván az ő saját szempontjából nem káros. Illetve, hogyha egy területen úgy csak egyfajta terményt termelünk, akkor el tudnak szaporodni arra a növényre jellemző kártevők, ilyen mondjuk a kukorica bogár, tehát hogyha éveken át kukoricát termelünk egy helyen, akkor nagyon könnyen hatalmas kukorica bogár kártétellel kell számolni. Minden elhangzott, vagy van esetleg így kiegészítésként a... Hát kiegészítésként annyit, de tényleg csak minimális. Tehát a kukoricának a pollenje silány élelmiszer a méhésznek, illetve a méheknek, bocsánat. Azért azt hozzátenném, hogy mégiscsak megállapítható az, hogy látogatja a méh. Tehát ha rákényszerül, akkor begyűjti a kukoricáról a virágport, és hát lehetnek egyéb hatások, és ismerem ebben is a Greenpeace-nek az állásfoglalását. Ugyanakkor azt mondom, hogy ha teljesen tiszta virágpor is lenne, mint olyan, akkor is elégtelen a méheknek a fenntartására, vagy esetlegesen a fejlődésére. De hát azzal viszont én is egyetértek, hogy a monokultúra az egy nagyon nagy arányú belenyúlás abba a nagy rendszerbe, aminek egyik legelső jelzője, mondhatnám lakmuszpapírja maga a méh, aki ezekkel a kultúrákkal találkozik. Tehát minél komplexebb, minél színesebb valami, a méhállomány annál egészségesebb, annál ütőképesebb. Ha mi ezt szűkítjük, tehát egysíkúvá teszünk valamit, ennek következményében nyilvánvaló, hogy a méhállomány minőségi szintje is ugyanilyen arányba csökkenni fog. Ugye a következő pedig a klímaváltozás, amiről beszéltünk, ami még... Igen. Klímaváltozás. Ha csak a közelmúltat tekintjük, 2010, magam is vándortanyám voltam, és nem tudom hány napon keresztül telefon, eső, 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 termelés nulla. 2012, fagy. Tehát olyan szokatlan jelenségek, ami a teljes magyar területet érintette, északon, délen akác egyöntetűen lefagyott. Ugyanakkor az akác, mint olyan, a főhordást jelenti a méhészeti szakágazaton belül, tehát jelentős mennyiségű mézet tud a kiváló méhállományt termelni rajta. Ez 2012-ben talajra került. 2013-at ugye említettem, a 12 évvégi aszály és a mostani első három hónapban tapasztalt megint rendkívül időjárás. Magyarországon hivatalosan közölt adat 3-4-szerese volt a csapadék mennyiség, mint ami ebben a ciklusban kellett volna, hogy essen. Azon túlmenően, hát ugye húsvétkor tapasztaltuk, hogy nem füvet készítettek a gyerekek a nyuszinak, hanem hóembert építettek, tele volt vele minden. Kérem szépen a következő, hogy időjárási mínuszértékek dőltek meg. Tehát egy egészséges méhállomány, egy korrekt fejlődési szinten
hőtermeléssel, fiasítás nevelésével tartja a kondíciót. De hát azért tudjuk azt, hogy nem volt olyan nívójú a mi állománynak a szintje, sőt, mi több, még maguk az anyák is. Tehát akinek természet szerint a petézés, az állomány minél dinamikusabb fejlesztése a feladata, hogy még a petézéssel is leálltak az anyák. Tehát ezek olyan jelek, ami most nyilván globális szinten klímaváltozás, ebben azért számos tudós pro és kontra vitatkozik. Amit mi itt a Kárpát-medencében, konkrétan Magyarországon tapasztalunk, azok viszont ezek a jelenségek, tehát a méhek szempontjából, a méztársadalom szempontjából, mindenféleképp ezek a tények. Ugye 10 évvel ezelőtt azt jósolták a Kárpát-medencére, milyen hatása lesz a klímaváltozásnak, hogy hosszú aszályos időszakok várhatóak, illetve extrém csapadékeloszlás, tehát hirtelen hosszú esős időszakok, nagyon hosszú száraz időszakok, illetve teljesen extrém időjárási állapotok, mint mondjuk egy hirtelen mondjuk áprilisban jövő fagy. Azt nagyon régóta lehet tudni, hogy a éghajlatváltozás és az eznek az összes következménye nagyon jelentősen fogja csökkenteni a fajok sokszínűségét, csökkenteni fogja a biodiverzitást. Tehát az, amit megjósoltak a Kárpát-medencére, és amit tapasztalunk az elmúlt években, az sajnos nagyon jól egybecseng, és ezzel sajnos összefüggésben pontosan lehet tapasztalni, hogy nagyon sok faj, így a beporzók, méhek nagyon megsínylik ezt az extrém időjárási körülményeket, ezeket a hosszú aszályos időszakokat, és így sajnos nem kell csodálkozni azon, hogy emiatt nagyon jelentős pusztulások következnek be ezeknél a fajoknál. De konkrétan ez a mostani időjárás, ami ugye volt a hatalmas nagy hó március 15-e környékén, az a magyar méhésztársadalmat, szóval mit tudnak ilyenkor tenni, amikor leesik 20 centi hó? Mi a lépés? Kinéz az ablakon a méhész, és... Hát igen, télen nyugalmi állapotban van a mély állomány, tehát mindenféle külső tényező, ami... Igen, na most itt már ebben az időintervallumban egy intenzív fejlődés kezdődik, aminek gyakorlatilag nem láttuk a jeleit. Tehát maradt egy ilyen nyugalmi pozíció, ezt követően jött ugye az általános vizsgálat, amit minden méhész elvégez ilyenkor, rendezi az állományt, anyák megléte, egészségügyi állapotnak a felmérése, tehát számtalan szakmai munkát el kell végezni. Hát most azt tapasztaltuk, hogy nem én március 15-én minden esztendőben el tudtam végezni eddig például az általános vizsgálatot a méhállományomnál, és valamennyi méhésztársaim, sőt, még lehet, hogy délebbi határ közeli emberek még korábban. Most ez április 20-án történt meg. Tehát volt majdnem egy hónapos csúszás ebben a történetben. Aztán jött egy nemzedékváltás, tehát a kijáró bogarak, amelyek télen, az idősebb bogarak, akik az egész téli cikluson viszik az életet tovább a kaptárba, április 25-ét követően azt tapasztaltam, hogy eltűntek a kijáró méhek. Tehát beállt egy olyan helyzet, hogy a kaptárt megvizsgálta a méhész, mint jó magam is, tehát voltak méhek, de nem volt gyűjtőméh. Tehát annyira számos, érzékeny elemből tevődik ez az egész méhészet össze időjárási, tehát klímakérdésből, és ez lehet globális. Én azt gondolom, a genetika az evolúció során mindig megadta a változó körülményekre a feletet. A mi állományainkat mi azért más szempontból féltjük, tehát nyilván lesznek olyan fajták, akik túlélőbbek, a méhek azért nagy túlélők, én úgy gondolom, ugyanúgy, mint a méhészek, és ez itt nagyon jól egymásra talál. Viszont az emberi beavatkozás és az emberi beavatkozás által generált gyorsabb klímaváltozás, vagy bármilyen más változás, ezt erre nem tudják a választ a méhek megadni. Tehát ezt mi tesszük sajnos. És akkor elérkeztünk, nem tudom, hogy mondhatom-e, a legnagyobb problémához, a kemikáliák, amit használunk, mi emberek. Ugye a kemikáliák azért egy bonyolult kérdés, nem állítom, hogy az a legnagyobb probléma a méhészek szempontjából, de az biztos, hogy sok szempontból a legkönnyebben orvosolható probléma lenne. Mert hogy sajnos se az atkákat, se a klímaváltozást nem tudjuk egy tolvonással betiltani, úgy a méhekre leginkább veszélyes vegyszereket azokat be tudnánk tiltani, és ki tudnánk váltani. És gyakorlatilag a Greenpeace fölmérte a leggyakrabban használt méhekre veszélyes vegyszereket. Ugye nagyon sok méhekre veszélyes vegyszer van, de soknak azért a hatása valamilyen módon jobban kézbe tartható. És mi úgy láttuk, hogy 7
esetleg 8, de alapvetően 7 növényvédőszer, rovarírtószer esetén. Ezek hatások gyakorlatilag nem kezelhetőek, túl sokat használnak belőlük, túl sokáig megmaradnak, és belekerülnek a növényeknek a elmondod nekünk ezt a 7 kemikáliát, amit használnak, és hogy ezek milyen hatással vannak a méhekre? Hát ugye gyakorlatilag sorrendbe állítottuk valamilyen szempontból a méhveszélyesség szempontjából ezeket az anyagokat. Úgy látjuk, hogy a három legveszélyesebb rovarírtószer méhekre nézve három igen elterjedt úgynevezett neonikotinoid hatóanyag, az imidakloprid, a tiometoxam és a klotinoidin. Ezt a két vegyszert igazából két vegyipari óriás cég gyártja. Ezek a anyagok pár nanogram mennyiségben már halálosak méhekre nézve. Ezt úgy tudnám mondjuk érzékeltetni, hogy ugye ezeket a vegyszereket nagyon gyakran csávázásra használják, azaz bevonják vele a vetőmagot, egy magra annyi vegyszer kerül, ami akár 100 000 méh halálos adagja. Tehát, és ez 0,5 g, amit rátesznek egy magra. Tehát, hogy elképesztően mérgezőek ezek az anyagok méhekre nézve, kiemelten. A három neonikotinoid mellett mi nagyon nagy probléma. Miért, bocsánat, ezek tények, ugye? Szóval, hogy most a tényekről beszélünk, hogy ezek be vannak csávázva, elvetik, és akár mit mondtál, hány méhet tud megölni egy nem, az a mennyiségű anyag, ami az egy magon van, az nyilván ez egy teoretikus eset, mert miért találkozna 100 000 méh egy magon, de annyi méhnek a... képes lenne rá. Így van, matematikailag képes lenne rá. Ezek tények? Ezek tények nyilvánvalóan. Azt viszont hozzátenném, hogy ez az ügy most visszakerült a Gergely által említett két gyártóhoz. Tehát amennyiben ezek a csávázószerek Magyarországra december 1-től nem juthatnak be, a méztársadalom azt gondolom megnyugszik. Tehát mi az elővigyázatosság elve alapján, és mint érdekképviseleti szer, nyilván nagyon-nagyon érzékenyen figyelünk ezekre a dolgokra. 2007-től folytat az OMME egyébként vizsgálatokat, nyilván nem csávázószerek, hanem permetszerek, és különböző olyan hatóanyagok, ami csávázószerben is, permetszerben is megtalálható. Ezekben az esetekben nyilván mi akut mérgezéseknél járunk el. De ahhoz, hogy tehát az akut mérgezéseknél értem azt, amikor a kaptárban vagy a kaptár előtti, tehát a röpnyílás előtti részben megtalálhatók ezek a méhhullák. Itt viszont azt gondolom, a Gergellyel is egyetértve, mert erről már számtalanszor egyeztettünk, sőt az irodalomban megtalálható. Tehát a csávázószerek kapcsán fölmerült egy olyan, hogy szubletális hatás. Tehát amikor a méhek már olyan dózis kapnak kint a szántóföldeken, különböző módon érintkezve a növénnyel, guttációs csepp, tehát olyan nedvekkel, amit a növény választ ki, tehát ha abból azzal találkozik a méh, nyilván már nem jön vissza a kaptárba. Mi ezzel kapcsolatosan vizsgálódni nem tudunk. Nyilván pénzügyi keret, aztán ennek a módszere is azért sokkal komolyabb, de ez most visszakerült egy brüsszeli döntés, ugye április 29-én döntöttek új Brüsszelben, hogy ezek a csávázószerek Magyarországon is, tehát beleértve a mi szántóföldi gazdáinkat is, meg magukat a mészeket, tehát nem találkozunk ezzel a szerrel. December 1-től, ugye? December 1-től. Az a három kemikália, amit az előbb említettél, most csak arról beszélünk, vagy amik nem lesznek december 1-től? Három kemikália, még sajnos még csak egy elvi szinten mondták ki, még papíron nem írták le, hogy nem lesznek. Elérhetőleg nagyon reméljük, hogy ezt pár napon belül az Európai Bizottság le fog írni. Ugye azzal ezzel a három anyaggal a különösen nagy veszély, hogy ezeket az anyagokat akár permetevésre, akár csávázásra használják, bejutnak a növénynek a keringésébe. Tehát amikor a magot bevonjuk ezekkel az anyagokkal, akkor ezek a vegyszerek megjelennek a pollenbe, a nektárba, illetve a kis sarjadási cseppeibe a növénynek. Tehát amikor a méh elfogyasztja a pollent, nektárt hazaviszi, odaadja a lárváknak, stb., akkor az a mennyiség, amennyi benne van ebbe a pollenbe, a nektárba, az ugyan nem biztos, hogy elpusztítja a méhet, valószínűleg nem is pusztítja el, de pont olyan mennyiségben van már anyag, ami sok problémát okoz a méheknél, olyan problémákat, hogy nem találnak vissza a kaptárba, sokkal kisebb területet repülnek be, sokkal leromlik a táplálék szerző képességük. Fertőzik kvázi a többieket, amikor hát ugye visszaviszik az élelmet a kaptárba, és ami a legnagyobb probléma, hogy nagyon legyengíti a védekező képességeiket, illetve szervi elváltozásaik is lesznek. És hogyha legyengül a méheknek a természetes védekező képessége, sokkal hajlamosabbak lesznek arra, hogy más megbetegedésekbe pusztuljanak el. És ugye erről hatalmas nagy mennyiségű irodalmi adat összejött, a világ legnevesebb szaklapja, így a Science Nature hozott le cikkeket arról, hogy ezek az anyagok abban mennyiségben már, amennyi a pollenbe és a nektárba a természetes használatnál van,
kockavatot jelentenek a méhekről, hogy ezért hozott az Európai Unió egy olyan javaslatot, hogy ezeket az anyagokat vonjuk egy időre, és vizsgáljuk meg a hatásaikat. Mi egyébként úgy gondoljuk, hogy eléve felelőtlenség volt ezeket az anyagokat úgy forgalomba helyezni, hogy nem vizsgálták ki ezeket a hatásokat, annak ellenére, hogy már voltak jelek arra, hogy vannak problémák, és egyébként a tömeges világméretű mélypusztulások körülbelül egybeesnek ezeknek a szereknek az elterjedésével. Ez nem állítom, hogy csak emiatt a szerek miatt pusztulnak a méhek, de az biztos, hogy kb. 20 éve jelentek meg ezek a szerek, és kb. 10 éve használjuk őket nagy mennyiségbe, és avóta láttunk ilyen mélypusztulásokat. Ugye ezek csak egy hasonlat, hogy amikor termeszekre hirdeti a német vegyipari cég, aki gyártja az egyik ilyen hatóanyagot, ugyanezt az anyagot úgy hirdeti a Dél-Amerikába termeszekre, hogyha hogy a termesz család egy egészen kevés ilyen anyaggal kapcsolatba kerül, akkor 10000-szer hajlamosabb lesz arra, hogy a normális talajlakó gombáktól elpusztuljon. Tehát magyarul láthatóan a gyártók is tudják, hogy ezeknek a szereknek ilyen hatása van, mégis alkalmazzuk mezőgazdaságba, és bár nyilván permetezni nem lehet velük akkor, amikor a méhek a területen vannak, de a virágzás előtt, illetve a mag bevonására lehet használni ezeket a szereket, és így bejutnak a növények netkeringésébe. Úgyhogy úgy gondoljuk, hogy ez egy nagyon indokolt döntés az Európai Uniótól, hogy visszavonja, sőt, sajnos ez a 2 éves döntés, illetve csak méhek számára attraktív növények esetén vonják vissza, ez kevés, hiszen a talajban benne maradnak ezek a szerek, 2-3 év a lebomlásuk, tehát belekerülhetnek más növényekbe is, illetve nem gondolunk más beporzókra, mondjuk burgonyát továbbra is kezelhetünk ezekkel a szerekkel, és még ugyan a házi méh nem megy a burgonya virágára, de a posztméhek viszont mennek, azok látogatják a burgonya virágát, illetve más növényeket is permetezhetnek, amelyeknek később bekülhet a netfeléngésébe, úgyhogy csak egy részleges megoldás szerintünk ez a mostani tiltás is, bár nyilván azzal, hogy a repcét napraforgót és kukoricába nem lehet használni, ezért a legnagyobb problémát lefedjük. A kérdés az, hogy ugye milyen hatással van a méhekre, vagy milyen hatással vannak a méhekre ezek a vegyi anyagok, hogy például lehet tudni azt, hogy a tanulási folyamatuk megváltozik. Az mit jelent? Az mit jelent, hogy nem találnak haza? Hogy milyen hatások vannak, és ezeket hogyan képzeljük el, ugye hát a méheknél, hogy mi történik a méhekkel ilyenkor? Irodalomból ismerem, és hát nyilván Gergelyektől is számos ilyen anyagot kaptam az elmúlt időszakban, hiszen ez egy nagyon fontos téma volt. A közelmúltban a szubletális hatások egyike, hogy nem talál vissza a méh. Tehát most hétköznapi hasonlattal ittas ember esete a otthoni ajtóval. Tehát a méh nem talál vissza a saját kaptárjába. Hozzáteszem, tehát az OMMÉ-nek és az OMMÉ által folytatott vizsgálatoknak ilyen gyakorlati vagy szakmai adatai nincsenek. De úgy is tartjuk, hogy bár vizsgálatok fontosak, és kérjük, és kérjük, és kérjük, és ebben a Greenpeace-nek is van mit köszönnünk, de ez azoknak a feladata nyilvánvaló, akik ezeket az anyagokat előállítják. Permetezőszereknél ugyanezek a tünetek. Tehát lényegében ott is vannak olyan tünetek, hiszen ezek olyan toxikus anyagok, amik akár idegölők, tehát különböző hatással pusztítják el az élő szervezeteket. Ebben a szituációban mi azt tapasztaljuk, tehát permetező szer nyilvánvaló a mezőgazdasági kultúrában továbbra is alkalmazott. Mi a gazdákkal együtt kívánunk élni, mert hiszen ezek a legelő területek számunkra fontosak. De azt is hozzátenném, hogy mérgezési esetek akkor történnek, amikor a megfelelő technológiát nem tartják be. Tehát nekünk ez a tapasztalatunk. Aztán, hogy egy-egy szernek, egy-egy alkalmazott vegyi anyagnak milyen hatásai vannak, vagy a normális technológia betartása mellett, ellenőrzött technológiai betartás követően történhet-e valamilyen esemény, tehát mi ezt 2007-től éves szinten több száz esetben vizsgáljuk, tehát most már olyan 1000 vagy 1000-et meghaladó a vizsgálati számadat, de hát, mint mondtam, ezek azért keretek között folytatott pénzkeretek és nyilván módszertani keretek között lefolytatott vizsgálatok. Ennyit tud az OMME. Elhangzott, hogy hát miért kerülhetnek be ilyen szerek nyilván engedélyezési eljárás követően nem megnyugtató vizsgálatok hiányában. Hát kérem, ez nem a méhésztársadalom kérdése, de hogy nem. Súlyos kérdése és súlyos szempont a mi életünket tekintve is, de hát
Unión belül én azt gondolom, hogy ezt kőkeményen szabályozni kell. Van egy olyan költői kérdés, bocsánat, igen? Neked van erre válaszod a költői kérdésre, hogy hogyan lehetséges ez? Hát azt látjuk, hogy a vegyszerengedélyezés az nagyon sok sebből vérzik. Ugye most nagyon sokszor elhangzott, hogy miért nincsenek szabadföldi kísérletek, amikor a betiltást javasolják, tehát az engedélyvéskor most nincsenek szabadföldi kísérletek. Tehát nagyon sok szempontot nem nézik. Ugye most van az új növényvédőszer rendelet, most kezd belépni, 2009-ben fogadták el, ami ki most mondja ki először, hogy rákkeltő, génkárosító, hormonrendszerkárosító anyagokat nem lehet használni, és mindenki meg van úgymond rettenve az agrokemikál iparban, hogy hány vegyszert kell miatt betiltani. Tehát magyarán szólva eddig ilyen szereket használhattak, eddig ilyen szerek megjelenhettek kismértékben az élelmiszerekben, jó esetben kismértékben, határértéken belül, rossz esetben határérték fölött. Tehát magyarul a rendszer úgy gondoljuk, hogy korábban nem volt elégséges. Mi szerettük volna egyébként 2009-ben, amikor volt a vitája a növényvédőszer rendeletnek, hogyha mély feszélyesség nagyon nagy súllyal belekerül, sajnos nem került bele, kihúzták sajnos Brüsszelben. Viszont ezeket a hatásokat, amelyekről itt leírnak, tehát hogy magyarul egész kis mennyiségtől a méh nem talál haza, elfelejti a szagokat például. Tehát ezt nagyon sokszor megfigyelték, hogy a számára ismerős nektár szagokat, hát ilyen, hogy ilyen vegyszerekkel találkozik egész kis mennyiségben, már nem ismeri föl. Tehát nagyon sok ilyen hatásról beszámoltak, ezeket senki soha nem vizsgálta, és ennek a következményeivel se foglalkozik senki. Nyilván minden hatás nem lehet az engedélyvéskor figyelembe venni, de mégiscsak úgy szól a rendelet, hogyha fölmerül valamilyen új ismeret, új hatás, akkor a vegyszerek használatát föl kell függeszteni, vissza kell fogni. Jelen esetben egyébként most ez fog történni. Csak de úgy gondoljuk, december 1-től. December 1, és még mindig nincs aláírva, hogy azt mondta. Igen, nincs aláírva. Elfogadták, de még nem írtak. Még nem jött ki papíron, illetve ugye ezt mondom, ez csak egy kis területet érint, tehát a többivel porzott még mindig nem óvjuk meg. De egyébként tényleg az a legnehezebb, hogy vannak olyan vegyszerek, például a 3 neonikotinoid, és én még ide sorolnám egyébként a fipronil nevű szintén elterjedt rovarirtószert, amelyeket egyszerűen a szabályos, legszigorúbb használat mellett se tudunk kontrollálni. Mivel megjelenik a növényeknek a nefkeringésében, és tövégig ott marad, és az a kevés mennyiség is van, ezért úgy gondoljuk, hogy ezeknek a beporzók szemmából nincsen biztonságos használat, ezért kell ezeket gyakorlatilag a legtöbb területről betiltani. Lehet, hogy egy-két kis részterület marad, ahol lehetne valahogy használni, de nagyon kevés, illetve vannak azok az anyagok, amelyeket mi szintén felvettünk a listánkra, két piretroid, a deltametrin és a cipermetrin. Deltametrin egyébként szúnyogírtásra is használják Magyarországon, illetve a klorpirifosz nevű szintén elterjedt rovarirtószer, amelyek ugyanígy ebben a formában nem kerülnek be a növényeknek a nefkeringésébe, viszont a gyakorlatban olyan sok méhpusztulás köthető hozzájuk azért, mert nincs ott mindig a növényvédelmi szakmérnök, mert fent marad a növényen, mert egy csomó helyzet nem kivéthető, tehát csomószor átrepő, tehát hiába nem szabad kezelni virágzáskor, nem ugyanakkor virágoznak a növények, és a méh ugye egy 5 kilométeres kört akár berepül, 3-at minimum. Emiatt egyszerűen átrepül olyan területeken, ahol ezeket a vegyszereket használták, ezeket a vegyszereket olyan nagy mennyiségben használják, és olyan magas, olyan nagy mennyiségben, nagy mértékű a méhre való mérgező hatásuk, tehát olyan kicsi belőlük már elpusztítja a méheket, tehát ezért gondoljuk úgy, hogy ezeknek a használata a beporzók szempontjából nem fenntartható. Komplex megoldási javaslat az egészet nézve? Nektek, nem csak a vegyi anyagokra gondolok, hanem mindenre. A Greenpeace-nek van egy teljesen egyértelmű javaslata, mi azt szeretnénk, hogy szülessen itthon egy beporzóvédelmi akcióterv, egy akcióprogram, ami figyelembe veszi azt, hogy mondjuk ne kasszáljanak le mindig mindent Magyarországon, mert így nem maradnak méklegelők, ami figyelembe venni azt, hogy mikor és hol és mivel írsanak szúnyogot. Ugye tőlünk nyugatra, Ausztriában, Németországban már réges-rég nem ilyen durva vegyszerekkel írtanak, vagy csak nagyon ritkán szúnyogot, hanem biológiai módszerekkel, szelektíven pusztítják a szúnyogokat. Hogy mondjam, valószínűleg elnök úr sokkal hosszabban tudná sorolni ezeket az intézkedéseket, amelyre szükség van. Nem is mi akarjuk megmondani, hogy milyen intézkedésekre lenne szükség, hanem minden várjuk a méhészeket, várjuk egyéb tudósokat, szakértőket arra, hogy egy általános olyan program szülessen Magyarországon, amelyen megállíthatnánk ezt a nagyon rossz folyamatot, amire egyre több jel mutat, azaz, hogy a beporzók fogyatkoznak, betegeskednek, eltűnnek. Elnök úr? Így van. Vannak alternatívák. Mik a legfontosabbak, amiket meg tudunk és meg kell, hogy tegyünk? Hát az OMME szempontjából a legfontosabb, és amit meg kell tennünk. Először is köszönjük a brüsszeli döntést,
Másodszorban további vizsgálatokat végzünk a magunk erejéből is, tehát értem ez alatt talajminták, növényminták, és nyilván a környezetvédelmi vagy a környezetterjedési monitoring vizsgálat kapcsán a méhekkel is súlyozottan. Hát ha vannak okos alternatívák, pont itt a szúnyogírtással kapcsolatban Magyarországon is van már olyan dicséretes példa, ami a biológiai védekezést helyezte előtérbe. Dunakanyarban lakom, tehát én is úgy azért jobban érezném magam, hogyha a biológiai védelem, mert a méheim is ott vannak, de minden méh szempontjából, és hát nyilván azért ez unión belül is egyértelmű, és hát voltak itt nyugati államokban elhangzott példák. Meg kell keresni az alternatívákat. Tehát ami azért nem nyúl bele úgy az ökoszisztémába, hogy súlyos károkat okozzon, nem drágább. Nyilván a gyártóknak más módszerekkel, más eszközökkel kell majd gyártani. Aztán meg lesz a mögött is a kellő lobby, ám legyen, de végre akkor valami jó érdekében. Tehát nincs ebben probléma. Ami a méhekre veszélyes, és ami a hát beporzó rovarokat is, de mindent érteném az egész biológiai egységet ebben. Én azt gondolom, hogy ott az emberiségnek, és ott a kemotoxikus anyagokat, tehát az agrokemikáliákat is beleértve nagyon komoly felelőssége van. Gyártónak, alkalmazónak egyaránt. Ha mindannyian úgy gondoljuk, akkor azt hiszem, hogy ebben egy jelentős előrelépés van. És hát a Greenpeace oldaláról mondjuk ez bőségesen lángol, a mi részünkről pedig a szakmai erőnknek, pénzügyi erőnknek megfelelően azt gondolom, hogy mindent megteszünk. Tehát hát nagyon sok sikert kívánok, mert ugye ez érdekünk, mert amint azt a legelején Einsteinnál elmondattuk, hogyha nem lesznek méhek 4 évre, rám is sem. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok a stúdióban. Köszönöm. Ennyi volt már az Egyenlítő, a kérdések és a válaszok összeérnek, tartsanak velünk legközelebb is, addig pedig látogassák meg honlapunkat, IVIV, illetve Facebook oldalunkat. Viszontlátásra! Műsorunk együttműködő partnere a környezetbarát alapanyagokat használó budapestisminkiskola.com, az Egyenlítő együttműködő partnerei, a forestpress.hu, a greenfo.hu, az alternatívenergia.hu, az útajövőbe.eu, a Gödöllői Szent István Egyetem klímairodája, a greenstep.hu, a Zöld Újság, az energiacentrum.com, a tisztajövő.hu,